50 év felett közel minden negyedik ember esetében kialakul valamilyen bélprobléma, jellemzően vastag bélpolip, és különösen a férfiak vannak veszélyben ilyen tekintetben. A polipok tumorszerű növedékek a belekben. Néhány közülük rákká alakulhat, és a bélrák fő okai közé tartoznak. Ha polipod van, a következő tüneteket tapasztalhatod: apró mennyiségű nyák vagy vér a székletedben, hosszú távú székrekedés, vagy hasmenés, vagy állandó fájdalom a hasadban, mivel a polip elzárhatja a bélcsatornádat. Azonban vannak olyan esetek is, amikor a polip meglétét semmilyen tünet nem jelzi, és ez még inkább veszélyessé teheti hosszú távú egészségünk szempontjából. Javasolt 40-50 éves kor között néhány évente elvégezni egy kolonoszkópiát, hogy kizárjuk a polipok jelenlétét. Korai felismerés esetén könnyen eltávolíthatók ezek a polipok fájdalommentesen, ezáltal csökkentve a vékony vagy vastag bélrák kockázatát. A polipok a bélben akkor nőnek, amikor a vastagbél sejtjei többé nem kontrolláltan szaporodnak, ami génmutációk, hormonális egyensúlyhiány, dohányzás, túlsúly vagy az általános bélrendszeri egészség romlása miatt következik be. Most 9 olyan lenyűgöző élelmiszert fogunk bemutatni, amelyeket fogyasztva segíthetsz megelőzni a polipok kialakulását a vastagbélben, és amelyek segítenek megakadályozni, hogy a meglévő polipok rákká alakuljanak. Első: savanyú káposzta, probiotikumok. Az első a listánkon a savanyú káposzta. Ez egy erjesztett káposztafajta, amely tele van barátságos baktériumokkal, amelyek segítenek megvédeni a vastagbél sejtjeit az abnormális működéstől. A savanyú káposztában megtalálható probiotikum és prebiotikum egyaránt növeli a bélben élő jó mikroorganizmusok számát, ezáltal segítve a polipok elleni védekezést. Heti 3 alkalommal köretként történő fogyasztása nagyszerű módja a gyulladás csökkentésének az emésztőrendszerben, valamint a bél egészségének megőrzéséhez. Csontleves glutamin. A bélben megtalálható egy védőnyákburok, amely megakadályozza, hogy a méreganyagok és káros baktériumok behatoljanak a vastagbél sejtjeibe. Sok embernél ez a nyálkahártya réteg megsérülhet a feldolgozott élelmiszerek, például gluténes kenyerek, cukor, alkohol vagy gyógyszerek fogyasztása miatt. A csontleves többek között tele van glutaminnal, amely egy aminósav, és segít megerősíteni a bél nyálkahártyáját, ezáltal megelőzve bizonyos típusú polipok kialakulását. Sőt, a csontleves nem csak a bélrendszerünk egészségét támogathatja, de még az immunrendszerünket is erősítheti. Ha szeretnél további információkat kapni a csontleves jótékony hatásaival és elkészítésével kapcsolatban, úgy tekintsd meg a kijelzőn megjelenő videónkat. 3. Fokhagyma, prebiotikumok és aliszin. Fogyasz rendszeresen nyers vagy főtt fokhagymát a bélrendszered általános egészségének támogatására. A fokhagyma oldhatósav prebiotikumot tartalmaz, amit a jó mikroorganizmusok fermentálva energiává alakítanak. Ennek a folyamatnak a melléktermékeként SCFA szabadul fel a vastagbélben, amelyek közvetlenül táplálják a vastagbélsejteket, jelentősen csökkentve a rákképződés és a polipok kialakulásának kockázatát. A fokhagyma tele van egy aliszin nevű vegyülettel, ami az egyik legerősebb természetes vírus, rák és antibakteriális anyag a világon. 4. Almaecet, ecetsav. A polipok kialakulásának csökkentése, a reflux megelőzése, az emésztés javítása és a szervezet tápanyag felszívó képességének növelése érdekében rendszeresen fogyasz almaecetet. Egy evőkanálnyit keverj el egy pohár vízben, és idd meg étkezés előtt, vagy keverd össze extra szűz olívaolajjal, hogy finom salátaöntetet készíts. Ez az ital rendkívül gazdag ecetsavban, amely egy SCFA típus, azaz rövid szénláncú zsírsav, és csökkentheti a gyulladást a vastagbélben, valamint közvetlenül táplálja a vastagbél sejtjeit, segítve azok egészségének fenntartását. 5. Vizitorma gluconasturtin. Bizonyos gének, például a P2S3 szerepet játszanak a sejtek osztódásának, halálának és regenerálódásának szabályozásában,
így segítenek megelőzni a sejtek rákos elváltozását. Azonban ezek a gének néha mutálódhatnak az egészségtelen táplálkozás, stressz vagy UV-sugárzás miatt. A vízitormában található glükonaszturtin segít védeni ezeket a géneket, ezáltal védve a sejteket a rák kialakulásától vagy túl gyors szaporodásától. 6. Fűszerek és gyógynövények. Fitokemikáliák. Mindenképpen ajánlott rendszeresen fogyasztani olyan gyógynövényeket és fűszereket, amelyek bizonyítottan rákellenes tulajdonságokkal rendelkeznek és megakadályozzák a vastag bélpolipok kialakulását. Például a kurkuma tartalmazza a kurkumin nevű összetevőt, amely gátolja a növekedési faktorokat, például az EGFR mutációt, amelyek polipokat váltanak ki. Emellett fogyaszthatsz gyömbért, bazsalikomot, petrezselymet és oregánót, mivel ezek a gyógynövények szintén hasonló tulajdonságokkal bírnak. 7. Kefir probiotikumok. A kefir hasonló a joghurthoz, de könnyebben emészthető és fermentált tejszármazékból készült, például tehén, juh vagy kecsketejből. Ez az egyik leggazdagabb probiotikus élelmiszer, amely gyorsan növeli a jó baktériumokat és élesztőket a bélben, ezáltal védve a sejteket a mutáns génektől. Próbálj kefirt fogyasztani friss, bogyós gyümölcsökkel heti több alkalommal, mivel jelen kutatások alapján az egyik legjobb élelmiszer, ami védelmet nyújthat az oxidatív károsodásokkal szemben. 8. Kimchi probiotikumok és C-vitamin. A kimchi egy hagyományos koreai étel, amely erjesztett rétegből, csiliből, gyömbérből, hagymából, káposztából és más zöldségekből készül. A zöldségeket sóban tartják, hogy megöljék a káros baktériumokat, majd összezúzzák, és néhány napig erjesztik, hogy probiotikumok keletkezzenek. A barátságos mikroorganizmusok, azaz a probiotikumok elfogyasztják a zöldségekben található cukrot, és lebontják a sejtszerkezetüket, így a tápanyagok könnyebben felszívódnak. A kimchi tele van C-vitaminnal, amely támogatja a vastagbél nyálkahártyáját, és segít megelőzni a polipok és rákos sejtek kialakulását. Emellett segít a májadnak méregteleníteni a káros anyagokat, például alkoholt, növényvédőszereket és nehézfémeket. 9. Fűvel táplált marhahús, koenzim Q10. A bélrendszer egészségének támogatásához válasz magasabb minőségű húsokat, amelyeket fűvel tápláltak. A fűvel táplált marhahús gazdag CLA-ban, vagyis kötött linolsavban, amely csökkenti a vastagbél nyálkahártyájának károsodását és támogatja az immunrendszert a rák és daganatok kialakulásának megelőzésében. Emellett könnyen felszívódó hemevasat tartalmaz, amely segít megelőzni a gyulladásos bélbetegségeket és a vérszegénységet. Továbbá a fűvel táplált marhahús koenzim Q10-ben is gazdag, amely egy fontos antioxidáns, és segít megvédeni a sejteket az oxidatív károsodástól, valamint bizonyos típusú rákok megelőzésében is szerepet játszhat. További életmódbeli javaslatok. Most, hogy megtanultad, milyen élelmiszereket érdemes fogyasztanod, íme további 5 életmódbeli tanács, amely segíthet minimalizálni a vastagbél és vékonybél egészségének károsodásait. Először is csökkentsd a gabonafélék fogyasztását, mint például kenyér, gabonapelyhek, búza vagy az árpa. A gabonák tele vannak gluténnel, amely károsíthatja a bélsejtjeit. Emellett tartalmaznak fitátokat, amelyek megakadályozhatják bizonyos ásványi anyagok felszívódását. Másodszor cseréld le ezeket a gyulladáskeltő gabonákat gyulladáscsökkentő zöldségekre, amelyek gazdagok rostban, mint például káposzta, uborka, articsóka, brokkoli, kelbimbó, rukola, retek vagy a cékla. Harmadszor tápláld a vastag bélsejtjeidet a cikkben bemutatott ételekkel, különösen kefirrel, savanyú káposztával és kimcsivel. A probiotikumok segítenek megvédeni és gyógyítani a bél nyálkahártyáját, valamint elősegítik az apoptózist, azaz a programozott sejthalált, ezáltal megelőzve a sérült sejtek elszaporodását a testedben. Negyedszer, próbáld meg az egész napi étkezéseidet egy 6 órás ablakban tartani, például dél és 6 óra között. A többi időben csak vizet igyál.
Az említett időperiódusban nyugodtan elfogyaszthatod a szokásos napi kalóriamennyiséged. A 18 órás böjt segít megtisztítani a bélrendszert a meg nem emésztett ételektől, és lehetővé teszi a jó mikroorganizmusok szaporodását és diverzifikálódását az emésztőrendszeredben. Végül, de nem utolsó sorban, maradj fizikailag aktív, és naponta kb. 45 percig hagyd, hogy a bőröd érintkezzen a napfénnyel, ezáltal növelve a D-vitamin szintedet. Ez segít az immunrendszered szabályozásában, csökkentve a rákos sejtek kialakulásának kockázatát. Te odafigyelsz bélrendszered egészségére? Ha igen, hogyan gondoskodsz róla? Válaszodat írd le kommentbe, és ha hasznosnak találod a videóban elhangzott információkat, úgy iratkozz fel csatornánkra, legyél csatornatag, és oszd meg korábbi tartalmainkat barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!